Minden neked, vágtál magadról szép éneket, dicsérő énekel, éppen leszel, mives is lehetnél, csak neked. Ez jó szó, csönd vagyok, csöndben vagyok, ha rám így kedved van, maradhatok, ülhetsz csak híve, hogy dal nem dicsér. Se jel, se láng, csak csöndbe énekél. Folytatom, mint vagyok, mindenbe kell. Vágtál magadról szép éneket, ebben hajlás, hamu vagyok, belőlem csak jövő jósolható. Elmondtam, mint vagyok, mindenbe kell. Vágtál magadról szép éneket, dicsérő éneket, éppen leszek, mives is lehetnél, csak csönd neked. Szép napot kívánok mindenkinek, nagyon örülök és nagyon köszönjük, hogy eljöttek. Szeretném bemutatni Melkó Pétert, és a Vakember Visszanéz című könyvéről, a könyv apropójából szeretnék egy kis beszélgetést, inspirációt a könyv elolvasására. Néhány szót Péterről. Jelenleg nem él Magyarországon, nem csak jelenleg 40 éve nem él Magyarországon, 70-es évek elején hagyt el az országot, és a regényben, illetve ebben a könyvben még nehéz behatárolni, dobozba tenni, hogy regény, hiszen utakat jár be, elmélázgat az életeseményén, történéseken, előjön a család, de nem családregény. Tehát nehezen kategorizálható igazán. Egy kisfiú világával indul, az 50-es években vagyunk. Ez a kisfiú úri gyerek egy bezárt, viszonylag bezárt világban él, és kitekint az ablakon, és megpróbálja valahogy ezt a világot behozni. Aztán kinyitja az ablakot, és kimegy az utcára, és utcagyerek lesz, barangol, elkezdi a barangolást, először az utcákon, aztán utána 5 kontinensen. És az utak során egy fő vezérlőelv jelen lenni, valahogy a világot befogni, megérinteni a jelenléttel, lélektől lélekig. És ehhez bizonyul nagyon, nagyon szűknek a 60-as évek érája itt. És akkor elhagyja az országot. Az első út, ugye a menekülttábor Olaszországban, majd lesz egy kis illusztráció, úgy hogy nézett ott ki, egy-két karaktert, akikre az élet összesodorta. Aztán következik Amerika. Amerika lesz a bázis, és Amerikából a világ, Nepáltól Indonéziáig, és különböző a világ minden pontja, minden kontinense. Biztos sokszor láttak önök is már vagy egy festményt, szóval egy ilyen elképzelt festményt, vagy egy szobrot egy ősemberről, és az általában egy ilyen figura. Vagy mit szól, hogy Jézus Mária. Ez pedig mosolyog. Úgyhogy hogy én ezért lettem szerelmes ebből. Aztán úgy elkezdtem olvasni a neandertáliakról, hogy kiderült róluk,
hogy például közel sem voltak olyan vadak, mint mi vagyunk, a Cro-Magnoniak. Ugyanis ez egy másik faj, azzal együtt, hogy 4%-ban ugyanazokat a géneket hordozzuk. Szóval volt valami, ha más nem szexuális kapcsolat a két. De aztán mi elég gyorsan átsegítettük őket a más világra, úgyhogy ők úgy cirka 30 000 évvel ezelőtt kipusztultak. De azért, amikor a baloldali harmadból kilépett a gyónó, a soron következő a jobboldali ajtót nyitotta ki és csukta magára. Bent aztán térdepelésre nyílt csak lehetőség. A középső harmad valamivel szélesebb és magasabb volt, ebben ült a lelki atya, aki mint egy félálomban hallgatta a bűneinket, és homályba borult arcán a legcsekélyebb indignáltságot sem lehetett felfedezni a hallott temérdek rossz hír ellenére. Becsuktam magam mögött az ajtót, letérdeltem és belevágtam. Gyónom mindenható Istennek és Isten helyett önnek lelki atyám, utoljára gyóntam múlt vasárnap, és utolsó gyónásom óta a következő bűnöket követtem el. 2. pont. Itt következett az úgynevezett 3-as bűn. Hazudtam, engedetlen voltam, torkos voltam. Tam. Itt megálltam. Ha nem szólt semmit és várt, hozzátettem, hogy több bűnöm nem volt. Általában mindegyiknél 2 rövidet bólintott, jelezvén, hogy a csukott szemek ellenére ébren van, és nagyjából érti, amit eldobogok. Féltem, hogy rájön mindig ugyanazokat a bűnöket követem el, de ez a probléma néhány héten belül megoldódott. Gyónó társam, egy másik 6 éves fiú elárulta, hogy ő számokkal is ellátja a bűnöket, például engedetlen voltam 3-szor. De ezt neki már eleve így tanították a hittanórán. Elképzelhető, hogy nekem is, miután oda együtt jártunk, minden esetre addig nem fordult meg a fejemben, de így vagy úgy nagyon tetszett. Hogy is gondolhattam a dolgot számok nélkül? Rögtön érdekesebbé, játékosabbá vált a gyónás. Hazudtam 12-szer. 20-ig tanultunk számolni az első iskolaévben, talán éppen a tucatnál hallottunk. Lehet érteni, amit... Igen. Ja? Okay, éppen a tucatnál tartottunk, mindenkit megelőznék, gondoltam. De az soknak tűnt, végül a 7-nél állapodtam meg, valószínűleg azzal is az elsők között végzek. Szinte vártam a soron következő vasárnapot. Bizonyos hegykeséggel húztam be a szekrényajtót, és még le sem térdeltem rendesen, már belecsaptam a mondókába. Gyónom a mindenható, stb. Önnek, stb. Hazudtam 7-szer. Hazudtam vakmerően, a hét előtt valamelyes szünetet tartva, arcán lesve a hatást. A teljes félhomályban ezúttal rám nézett, legalábbis felém fordította a fejét. 7-szer? Kérdezte. Ebből rögtön tudtam, hogy az sok. Minden nap egyszer? Mondd el az egyik hazugságodat, utasított szelíden. Megdermedtem. Erre nem voltam felkészülve, még egy szimpla füllentést sem sikerült előrántanom. A kudarc ellenére a számosság, mint rendszerezési elv maradt, mert továbbra is bizakodtam, hogy a számok elterelik a figyelmet az állandó ismétlődésről. Egy héten 3 hazugságot diktáltam az isteni rekordra, a következőn csak esetleg 1 vagy 2. Engedetlen mondjuk 5-ször voltam. Ez a bűn volt a fénypont, a pillér. Nem véletlenül volt középen. Mindig valamelyes öntudattal gyóntam meg, mint ami természetes és elkerülhetetlen velejárója a gyerekkornak, és erre a számokat sem sajnáltam. Soha nem ment a 3 alá. Torkos csak 1-szer, maximum 2-szer voltam hetente, 3-szor soha. Otthon a hazudozás és az engedetlenkedés, mintha jobban elment volna. Jó, hát oda-oda tesz az igazságnak, meg engedetlenkedik, persze mit fog csinálni, majd szót fogad, nem azért gyerek. De érdekes módon nem így a torkoskodás. Itt ért a legtöbb morális ellenvetés, mintha ezt a bűnt bélyegezte volna meg a környezetem a legszigorúbban. Akarat nélküli roncsként kezeltek, az ők főként nagyanyám volt, amikor lopva kibontottam egy télire eltett kompótot. Ha éppen akadt, a vendég felnőtt általában együtt szörnyűködött vele. Che mozzarella, mondogatta az eredetileg német ajkú ómama, de hangjában árnyalatnyi évődés sem volt tapasztalható,
kizárólag a rosszkedvű irónia, ami rajtam keresztül a család másik felének lazább, délről jött orientáltságát is célba vette. Hallgatnak. Ugyanakkor nemigen kínált torkoskodni valót a legénylakás 3/4 négyzetméteres spájznia. Bár a szekrényben hétről hétre rutinszerűen beismertem egyet-kettőt, a valóságban eltelt egy hónap is, de akár 3, hogy felfalhattam valami illegális nyalánkságot. Mintha szűkösebb időktől tartanék, és betenném a bankba az éppen nélkülözhető torkoskodásokat. Rendszerint egyet-egyet hetente. Kétszer csak akkor voltam torkos, ha a hazugságok száma az egyre zuhant, és az engedetlenkedéseké sem volt éppen túlságosan magas. Figyelmesen kalkuláltam, hogy kijöjjön a heti tisztességes átlagbűnözés, és ne okozzak csalódást. Most itt ugorjunk egyet, még egy fél oldalból.